Hm. Sorszerű ilyen, kb. 50 méter elég. Sőt, kiállhatnának klasszikán is. Én is azt mondtam. Reggelente azzal kezdenék. Volt, aki azt mondta nekem, hogy azért nem lesz, mert a rosszul lesz. Én meg kivezettem, és azt gondoltam, hogy megbolondul. Most már látom, hogy nem véletlenül mondtam. Ez biztos. Istenem, ezt találni megbolondul. Jó kis napot. Ezt felviszem, és egy videó leves készítek belőle. Ha végeztek, persze, köszönöm. Menjenek egy kicsit beregetni, tisztán. A helyiekkel töltött nap után Gordon visszamegy a többiekhez, hogy elmondja, mi lesz az első változtatás, melyel a Jetset újra sikeresé természetesen. Te és én együtt elkészítünk egy videólevest, melyet titokban szolgálunk majd fel. Valami egyszerűre gondoltam a könyvei hallgatók. Gyerünk! Nagyon jó ötletet tartom a hallást, és hiszem, hogy ezek a újdonságok meghozzák majd a változást. Fogdossak a gyerek. Először is Oliva volt. Mindegy. Szép Ramsey megmutatta nekem, hogy hogyan kell elkészíteni az ételt, amit szeretsz, és amit szerintem fellendíti majd az üzletet. Még van kész a halleves, ezek kívül még egy kis párolcatot is csinálok. Szálvetszik adjuk a vízben, a lényeg az, hogy frissességet árasszon. Kivesszük a léből és leöntjük egy kis szósszal. Két egyszerű étel, gyorsan kész vannak, és ezzel csökken a nyomás, ha beindulnak a rendelések vagyok. Remélem is. Az ajánlat kész, és Gordon úgy dönt, hogy még egy változtatás eszközöl. Scott! Azt mondta, szeretnél nagyobb részt vállalni. Ma este bezárt az egyik pályán. Üdvözlök a vendégeket, mutatja az étlapot, mondd el a napi ajánlatot, teszel a rendelést, és szolgáld fel nekik. Magyarul legyen pincőr. Szívesen röhögnék rajta egy kicsit. A te pályázat fogja vinni. Adod a neki a kötényedet. Szerintem elég hosszú a kötője. Bízom nincs, nehogy nem vagy félelmetes szörnyeteg, aki ki akarja verni a szart.